Jó napot! Villangó Máté vagyok, és itt vagyunk a Munkáspárt elnökével, dr. Türmegy Gyulával. Minden bizonnyal tudjuk, hogy Kádár Jánosnak volt a jobbkezés, az első kérdés az őról szólna, hogy volt olyan döntések Kádár Jánosnak, amit később megbánt, és ezt meg is osztotta önnel. Kádár János mellett dolgoztam elég sokáig, 1977-ben mutattak be neki, és hát tulajdonképpen a haláláig különböző minőségekbe mellette lehettem, elkísérhettem a Szovjetunióba, többi szocialista országba, és az utolsó 2 évben pedig közvetlenül a szovjet ügyekkel és a Varsói Szerződés ügyeivel foglalkoztunk. Kádár nem volt egy kapkodó ember, tehát ha valamit elhatározott, akkor azt megelőzően nagyon alaposan átgondolta. Én azt gondolom, hogy ha nagy történelmi kérdéseket veszünk, akkor 56 Nagy Imre szerepe volt olyan, ami számára leginkább gondot okozott. Nagy Imréről nem szeretett beszélni. Érezte azt 56-nak a bonyolultságát. 85-ben, amikor Moszkvába jártunk Gorbacsovval, akkor tulajdonképpen egy ilyen történelmi áttekintést adott, és azt mondta a Gorbacsovnak, hogy nézze, azt mondja, ha megköveznek, akkor is azt mondom, hogy Nagy Imre nem volt ellenforradalmár. Csak hogy az események igazából azzá változtatták, abba az irányba tolták el. Én azt gondolom, hogy Kádár élete végéig fájlalta azt, hogy Nagy Imrére ilyen tragikus sors várt. Lehet, hogy ő nem is akarta ezt, lehet, hogy köze volt hozzá. Amiből még az 50-es évek eseményeiből azt gondolom, hogy ilyen következtetéseket lehet levonni, azt talán Rákosihoz, Rajk Lászlóhoz való viszonya, ami szintén hát mondjuk aggasztott, és egész élete végéig meg volt benne. De úgy egészében azt gondolom, hogy olyan döntése, amit ő megsajnált volna, vagy tévedésnek bizonyult volna, ilyet hirtelenjében nem tudnak mondani. Nagyon szépen köszönjük a válaszát. A második kérdésem, hogy van-e a modern szocializmusnak helye a többpárti demokráciába, és ha igen, akkor hogyan képzelné el? Ugye a rendszerváltáskor elhitették a magyar néppel, hogy az lesz a jó, hogyha sok párt lesz, és több párti parlament lesz. Hát ma már tudjuk, hogy ez nem egészen így van. Ugye a parlament az egy hivatásos parlamenté vált. Hát aki ma bent ül a parlamentben, az nem munkás, orvos, tanár, pedagógus, hanem hivatásos politikus. Ugye a szocializmus idején a parlamentben munkások, dolgozó emberek, orvosok értelmisége ültek. Ugye ma, ha valaki bekerül a parlamentbe, az többnyire elfelejti a szakmáját 4 év alatt, és inkább abban lesz érdekelt, hogy benn maradjon. És akkor ez a korrupciónak a melegágya, hiszen bármire képes vagyok azért, hogy újra válasszanak majd a következő választáson. Hát én azt mondom, hogy az a rendszer, ami jelenleg van, az nem jó. Milyen más lehet? Mi olyan rendszerben gondolkodunk, és ezt jelenteni a szocializmus, ahol a képviselőket nem a pártok választják, hanem a dolgozó emberek, a kollektívák, ők jelölik, és egy közösen választják őket meg. Nem hivatásos parlamentre van szükség, elég, ha az a parlament évente 2-szer ülésezik, hanem az emberek érdekeit kifejező parlament legyen. Ma nem ez a feladat, ma lehet javítani azt, ami van, de ez még nem szocializmus. Én azt mondom, hogy el fog jönni a pillanat, amikor az emberek úgy vélik, hogy nem akarunk olyan világba élni, ahol csak a tőke és a pénz érdekei a döntőek. Akkor következik be egy társadalmi változás, egy társadalmi forradalom, ami majd elhozza a szocializmust. Nagyon szépen köszönöm. Hogyan lehetne méltányosabb jövedelem elosztást elérni, anélkül, hogy a termelékenység csökkenjen? De ezek nehéz kérdések. Ugye amikor kapitalizmus van, akkor az elosztásnak 2 eleme van.
Az egyik a munka szerinti elosztás, hát mindenki a munkája után kap valami fizetést. A másik, ugye, amit a tőkéje, a vagyona után kap. Tehát mondjuk Csányi Sándor, az OTP tulajdonosa és vezérigazgatója, az nem csak azért kap jövedelmet, mert mind fizetést kap, hanem nyilván a tőkéje a részvényei után is részesül. Mi azt mondjuk, hogy a mai viszonyok között a nagy tőkét meg kellene adóztatni, tehát egy nagy egyszerű adót kellene a nagy tőke számára bevezetni, és azt az óriási többletet, amit az elmúlt évtizedekben szereztek, azt valamilyen módon le kellene felezni. A másik pedig azon, hogy mindenki a munkája alapján adózzon, akinek több a jövedelme, az többet fizessen. Mi a progresszív adórendszernek a hívei vagyunk, nem a mainak, ami ugye 9%-os személyi jövedelemadót feltételez. Tehát az adott viszonyok között igazságosabbá úgy lehetne tenni, hogy egyszer a nagy tőkét megadóztatnák, másrészt pedig a jövedelmeket progresszív módon adóztatnák meg. Nagyon szépen köszönöm. A kérdés az úgy hangzana, hogy valójában ugye sok könyvet lehet olvasni Kádár Jánosról, és személyesen is érdekelne, hogy valójában milyen volt Kádár János. És ezt szerintem nagyon sok ember közül szerintem ön látta legjobban, hogy valójában milyen ember volt. Hát nézd, az ember mindig abból indul, amit ma lát. Én azt gondolom, hogy ha mai szemmel nézek vissza, akkor egy rendkívül becsületes, tisztességes, a magyar érdekeket szem előtt tartó, dolgozni akaró és dolgozni képes ember volt. Ugye Kádár János után nem maradt semmi. Tehát neki nem voltak külföldi bankbetétei, nem volt vagyona, semmi nem maradt utána. Maradt egy kis könyvtár, maradt egy-két ajándék, amit kapott, amit aztán elárvereztek. Tehát az ő célja a főtitkári tisztségével nem az volt, hogy meggazdagodjon, hanem az embereket szolgálja. Ő nagyon sokat dolgozott, tehát élete egész során alaposan végiggondolt mindent, és ezért tett is. Én emlékszem rá, hogy még későbbi korában, tehát 60 éves kora után is, kora reggel már benn volt, és azért délutánig benn volt, és már 70 éves kora után is 9 órakor benn volt a munkahelyén, és általában 4-4:30 ott is maradt. Nagyon szigorú főnök volt. Hát akkoriban még nem voltak számítógépek, és emlékszem, hogyha egy anyagot meg kellett írni, annak hibátlannak kellett lenni. És egy írógéppel hibátlan anyagot csinálni meglehetősen nehéz. Úgyhogy volt, hogy 10-szer átírtuk, vállalva azt a kockázatot, hogy esetleg mégse sikerül. De megtanultunk mellette dolgozni. Nehezen engedett magához embereket, de akiket magához engedett, akiben bízott, azokat valóban szerette és támogatta. Köszönöm szépen. Ugye ön a diplomataként dolgozott, és sok vezetővel találkozott, viszonylag sok vezetővel találkozott. Kíváncsi lennék rá, hogy ki az a vezető, aki nyomot hagyott önbe, vagy a legértékesebbnek tűnt önnek? Hát Kádár János személye mindenképpen olyan, aki azt gondolom, hogy aki dolgozott vele, az örökké fog rá emlékezni. A diplomáciai vezetők közül Puja Frigyest én egy nagyon kiváló külügyminiszternek tartottam, és azt gondolom, hogy az is volt. Ő ugye Békés megyéből származott, hozta magával a magyar parasztembernek a gondolkodását, és a józan paraszti észt. Sokat tanultam, és talán őt emelném ki Lázár Györgytől. Ő Magyarország miniszterelnöke volt nagyon sokáig, egy szikár, nagyon szerény ember, a családját becsülő ember. Utána sem maradt semmi, tehát ő is azt gondolom, hogy nem arra törekedett, hogy vagyon szerezzen. Rengeteget dolgozott, szolgálta ezt a hazát, pontosan dolgozott, és nagyon szerény volt. Tehát ezek mind olyan tulajdonságok, amelyek azt gondolom, hogy ma nincsenek. És ami nagyon fontos volt, hogy
ő magyar ember volt, tehát a magyar érdekeket képviselt. Én emlékszem, hogy komoly vitái voltak, kultúrált vitái, de vitái akár Kosziginnel, a szovjet miniszterelnökkel, akár Csihonovval, a későbbi miniszter, vagy más szovjet gazdasági vezetőkkel, és ő kiállt a magyar érdekek mellett. És ne felejts el, hogy akkor ugye ilyen nagy dolgok születtek, mint Paks 1, ugye, ezt akkor építettük, vagy a záhonyi nagy átrakó központ, amit megépítettünk, vagy a magyar mezőgazdasági export. Ez mind kellett a miniszterelnök bölcsessége. Köszönöm szépen. Ha önt választanák meg 2026-ban miniszterelnöknek, és ön győzne a választáson, mi lenne az első intézkedése? Hát jó elgondolkodni azon, hogy mi lenne, ha természetesen ennek kicsi a lehetősége, a viszonyok között ennek majdnem, hogy nincs is. Én azt gondolom, hogy megváltoztatnánk a parlamenti rendszert, tehát a hivatásos parlamentből a dolgozó emberek érdekeit képviselő parlamentet tennénk. Megszüntetnénk a képviselőknek a visszahívhatatlanságát. A képviselőt legyen nekem jogom ellenőrzni, rosszul dolgozik, akkor az emberek hívhassák vissza. Megszüntetném a magas fizetéseket. Hát senki ebbe az országba a vezetők közül ne keresse az átlagbérnek mondjuk a 3 vagy 4-szeresét. Abból is bőségesen meg lehet élni. De az, hogy 10-szer többet, milliókat vigyenek, azt gondolom, hogy elfogadhatatlan. És olyan szigorú népi ellenőrzési rendszert vezetnék be minden minisztérium, minden intézmény mellett, ahol azonnal a kezére csapnának annak, aki a nép pénzét el akarja venni. Köszönöm szépen. Nagyon sokat foglalkoztat az a kérdés, és filmekben is sokat nézem, hogy mik tartoznak a legfőbb feladatok körében mondjuk egy diplomatának, aki nem Magyarországon dolgozik, vagy maga nagykövetnek. Kádár Jánost én azt tanultam, hogy egy nagykövet, egy diplomata, aki külföldön dolgozik, az a magyar vezetés szeme. És ez azt mondom, hogy ma is igaz. Hát aki ma külföldre küldenek Magyarország nevében, annak az a dolga, hogy a magyar vezetést információkkal lássa el. Hát ahhoz, hogy itthon dönteni legyenek képesek, ahhoz kellenek információk, értesülések, és ezt a nagykövetségek is hagyják. A másik dolog képviselni a hazát. Nem más érdekeket, csak a magyar érdekeket. Egy nagykövet akkor mosolyoghat, akkor haragudhat meg, hogyha erre utasítást kap, mert az felel meg a magyar érdekeknek. Ma azt gondolom, hogy különösen fontos, hogy a nagyköveteink és diplomatáink keressék a megegyezés lehetőségét. Ez egy nagyon-nagyon fontos dolog. Nem a konfliktus, itt a megegyezés. Hiszen minden országnak vannak olyan érdekei, amelyekkel lehet párhuzamokat találni. Ha ez megtörténik, akkor azt gondolom, ha a magyar érdekeknek megfelelően képviseljük hazánkat, ha pontosan elmondjuk, hogy mi történik abban az országban, és ha megegyezést keresünk, akkor az már jó diplomata lesz. Köszönöm szépen. Tegyük fel azt, hogy 2100-at írunk, és a kapitalizmus továbbra is dominál. És miért gondolná úgy, hogy a szocializmus újra jöhet? A kapitalizmus évszázadok óta létezik, és mint minden rendszer előbb-utóbb ez is túlhaladja magát. Ugye látjuk azt, hogy a profit, amely hajtja a kapitalizmust a fejlődésre, abból előbb-utóbb baj lesz. Mert ugye ma abba az irányba viszi őket, hogy minél többet termeljenek, miközben nincs szükség egy csomó dologra. Hát nézze meg, az áruházak tele vannak eladhatatlan áruval. Arra hajtja, hogy ne azt termeljék, amire az embereknek szüksége van, hanem azt, amit pénzt hoz. És a háborúra ösztönzi őket. Én azt gondolom, hogy kezd egy új világ kialakulni. Hát egyrészt az emberek rájönnek arra, hogy ez a kapitalizmus, ahogy van, nem jó, és ezt egyre többen mondják. És egyre többen mondják azt, hogy kellene egy olyan társadalom, amely
az emberek érdekeire épül, és nem a pénz érdekeire. A másik, amit látunk, hogy kezdenek új rendszerek kialakulni. Tehát amit a BRICS államok csinálnak, az nem egy Pax America, nem egy amerikai uralomra épülő világ, hanem a kölcsönös megegyezésre, az egymás érdekeit figyelembe vévő rendszer. És ráadásul a BRICS államokban vannak tőkés ország, mondjuk egy Törökország, vagy Irán, vagy Oroszország, de van szocialista ország is, mint ugye a Kínai Népköztársaság. Hát én azt gondolom, hogy a következő évtizedekben egészen biztosan, hogy fokozatosan egy új világrend fog kialakulni, és annak része lesz az is, hogy lesznek szocialista országok is. Még 2 kérdésünk van hátra, hogy ön hogyan látta Kádár János belső vívódásait a hatalma és a nép iránti felelősség között? Kádár János vívódása a hatalom és a nép iránti felelősség között. Én azt gondolom, hogy Kádárban ilyen vívódás nem volt. Tehát neki nem volt más célja, mint hogy a magyar népet, a dolgozó embereket szolgálja. És a hatalom eszköz volt az emberek érdekeinek a érvényesítésére. Ő ezt mondta az 50-es években is, és ezt mondta 56 után is, amikor 32 évig vezette ezt az országot. És mindig azt kereste, hogy hogyan lehet az emberek érdekeit érvényesíteni. Ugye emlékszem rá, hogy akkoriban a kubai szocializmus példája az nagyon lelkesítő volt. Ugye a kubaiak jelszava az volt, hogy szocializmus vagy halál. És Kádár még azt mondta, hogy ez egy jó jelszó, ez egy ilyen mozgósító jelszó, de hát azért néha kell adni kenyeret is az embereknek, sőt a kenyérre kell egy kis vajat tenni. Tehát senki se azért születik, hogy meghalljon a szocializmusért, hanem hogy jobban éljen. És ő valóban el tudta azt a rendszert érni, hogy a magyarországi rendszer az embereknek jó volt. Ugye 40 év alatt Magyarország előrelépett önmagához képest is, jobb életet adott az embereknek. És a hatalmat arra használta, hogy olyan rendszer legyen, olyan szisztémák működjenek, ami tényleg az embereket segítik. Hát az, hogy Magyarországon annak idején működött a mezőgazdaságban a háztáji rendszer, az egy óriási magyar találmány volt. Az egyik oldalon ott volt a szövetkezeti közös tulajdonban lévő föld, másik oldalon ott volt a gazdának a kis háztája. És ugye a sertést azt megkapta a szövetkezettől, a termelőszövetkezettől, megvette ott a kukoricát, otthon a saját munkájával fölhizlalta, majd eladta. Hát ennek az eredménye az volt, hogy 10 milliós ország ugye meg tudott termelni 10-13 millió sertést, ami egy komoly gazdasági potenciált jelentett. Tehát ma már ezeket a dolgokat visszasírjuk. És olyan vezetők lennének, mint Kádár János, azon az ország csak jól járna vele. Szolgálni a népet, szolgálni az embereket, és a hatalmat nem a saját céljainkra, hanem az emberek érdekében felhasználni. Nagyon szépen köszönöm. Az utolsó kérdés, hogy találkozott-e olyan államférővel, vagy politikussal, akire azt hitte, hogy könyörtelen, de személyesen meglepően érzékeny és szeríd volt. Hát könyörtelen politikusokkal én nem találkoztam, kemény kötésű politikusokkal, fegyelmezett emberekkel természetesen igen. Én sok mindenkivel találkoztam az elmúlt évtizedben, mondjuk találkoztam, és talán ma Magyarországon vagyok az egyetlen, aki Gorbacsovval számtalan alkalommal találkozott. Úgyis, mint Kádár kísérője, Grósz Károly kísérője, sőt, mint a Munkáspárt elnök, és többször találkoztam vele. Ő csalódást okozott, tehát ő egyszerűen becsapta az embereket. Ő szocializmust ígérte, valójában átvezette az országot a kapitalizmusba, és közben még ugye ezeken a dolgokon mosolygott is. De ismertem például Szlobodan Miloševićet, Jugoszlávia vezetőjét, aki élt-halt Jugoszláviáért, a szerb népért, és még az utolsó pillanatig is azért küzdött, hogy
ennek az országnak ne kelljen kiszolgálni nyugati érdekeket, hanem ez ott legyen, egy független és szabad nemzet legyen, és hát tulajdonképpen föláldozta magát ezért a nemzetért. Talán őket említeném meg, és mondanék, hogy mondjuk egy mai politikust, Alexander Lukasenkót, belorusz elnököt, őt nálunk mondjuk kevésbé ismerik, vagy inkább csak a hírekből. Ő az az ember, aki megértette azt, hogy szocializmust nem lehet csinálni, de meg kell próbálni valami hasonlót teremteni. És Belarusban nem adták el a autógyárat, nem adták el a motorvonatgyártást, nem adták el a bankokat, és ennek köszönhetően ma elég jól működik Belarus. Engedi a magántőkét, de inkább csak kicsibe. És abban a társadalomban, a középpontban nem a pénz áll, a pénz is fontos, hanem az emberek. Ezért elmegy Minszbe, vagy bármelyik belorusz városba, azt látja, hogy tisztaságban, rendben, fegyelem van, és ez az ország él. És a belorusz nép rájött arra, hogy hát itt lehet kapitalizmusra álmodni, de úgy járunk, mint az ukránok, és azt a fenesre akarja. És függetlenséget, békét teremtett a saját népének, ami egy óriási teljesítmény. Nem számoltam bele a kérdéseim közé, de mit üzenne azoknak a fiataloknak, akik vívódnak, hogy belépjenek a pártba, vagy talán szimpatizáljanak a szocializmussal? A munkáspárt nem ígér senkinek lehetőséget arra, hogy munkát kap, jól fizetett állás sem ígérünk. Ezt menjen el a nagy pártokhoz, és ott esetleg megkapja. Amit még érhetünk, aki idejön, az megbecsülésben fog részesülni, szolidaritásban, egymás iránti tiszteletben. De ezek azt hiszem, hogy olyan értékek, amelyek ma nincsenek meg sehol. És aki idejön fiatal, az láthatja, hogy hát nem minden a pénz, de sokkal fontosabb az, hogy itt van egy kollektív hangulat, hogy jól érezzük egymással magunkat. És mi megteremtjük benne azt az érzést, hogy vannak dolgok, amiben érdemes hinni. Mi tudjuk, hogy a kapitalizmus le fogjuk győzni, azt is tudjuk tudományos alapon, hogy előbb-utóbb a kapitalizmust felváltja a szocializmus. De a tudásunk mellett ebben hiszünk is. És még egy dolgot mi megadunk minden fiatalnak, aki ide jön, és kedve van, és dolgozni, azt csinálja. Mi lehetőséget adunk, érvényesítse magát, teljesítse ki, szóljon bele a politikába, alakítsuk együtt a munkáspárt politikát, tegyük jobbá, és tegyük vonzóbbá ezt a politikát az ő számukra is.